című beszélgetés sorozat őszi szekciójának, vagy idényének az első alkalmára. Annyit előjáróban engedjetek meg, hogy elmondjak, hogy ez a beszélgetés sorozat, amiről az ősz fog szólni, az egyfajta Borbély Szilárd újraolvasás, tehát abba nem kis lába vágjuk a fejszénket, hogy ezt az életművet megpróbáljuk valamiképpen értelmezni, valamiképpen utakat találjunk felé, vagy hozzám. És ezért az ötletért nagyon hálásak vagyunk Fehér Renátónak és Szűcs Teinek, akik nincsenek ma este velünk, viszont nagyszerű embereket sikerült igazolni a helyükre, úgyhogy én azt gondolom, hogy egy nagyon izgalmas beszélgetésnek és beszélgetés sorozatnak idejének nézünk az elébe. Az első beszélgetés az egy gyilkosság mellékszálairól fog szólni, és bocs, bemutatom, hogyha nem ismeritek, szerintem ismeritek egymást, minden esetre azért a beszélgető társaimat, Balajthy Ágnes, Papp Máté és Tinkó Máté ülnek még itt. És a ma este az egy gyilkosság mellékszálairól fog szólni szándékaink szerint. Hátunk mögött láthatjátok már Hans Holbeinnak a képét, a Halott Krisztus című 1521-ben készült festményét, ami egyébként a kötet címlapján is látható, és innen gondoltam indítani a beszélgetést, méghozzá azért, mert ez a kép, amiről a legenda vagy az anekdota szerint Dostoyevsky látta ezt a képet Bázelben, és azt mondta, hogy ettől a képtől, ez egy olyan kép, egy olyan erejű festmény, amikor az ember elveszítheti a hitét. És szerintem egy nagyon erős mondat, és azt is gondolom, de majd cáfoljatok meg, vagy éppen erősítsetek meg, hogy mi a véleményetek erről, hogy ez az a kép, ami vizuálisan, bizonyos szempontból eszenciálisan tartalmazza azoknak a szövegeknek a lényegét, amiket ebben a kötetben olvashatunk. Egy megkínzott, egy elhagyott, Istentől elhagyott, ha tetszik, testet látunk. Nagyon-nagyon szűk kivágás, egy bezártságérzés, és tulajdonképpen a nagyszombatnak a nagyon-nagyon sötét hangulata az, ami számomra ebből a képből árad. Arra lennék kíváncsi kezdésképpen, hogy mit gondoltok arról, hogy a szövegekben ez a fajta elhagyatottság, és akkor talán ezzel már rögtön a mélyére is merülünk, ez a fajta megváltatlanság, a feltámadás előtti pillanat, hogyha jól közelítem meg, de talán pontosabb, hogyha azt mondom, hogy ez a nagyszombati hangulat, ez miképpen jelenik meg a szövegekben. Nem biztos, hogy pontosan arra fogok válaszolni. Kérdezte, de számomra, ha rátekintek erre a képre, akkor valahogy az Auschwitz-i megkínzott testek, ugye vannak azok a fotók, amikor már a vége felé, amikor a gázkamrában sem volt idő elégetni őket, és akkor azok az egymásra halmozott holttestek. Ez az egyik ilyen képi asszociáció, és ez nyilvánvalóan csak Borbély Szilárd könyvének köszönhető, ugyanis ugye az egyik értelmezett Tilma József, akivel van egy nagyon izgalmas interjú a könyvben, ő ír arról, hogy amit Szilárd művel, az valamiféle soával keresztezett krisztológia. Tehát Borbély Szilárd megsírása az különös módon a holokauszt eseményével fonódik össze, ami egy borzalmasan izgalmas teljesítmény, szerintem gondolati teljesítmény, és nagyon egyedülálló a holokausztról szóló magyar diskurzusban. Szóval ugye azt mondtad, hogy a feltámadás előtti pillanat, ez a nagyszombati pillanat, aztán pedig javította, és csak annyit mondta, hogy a nagyszombati hangulat, és olyan tekintetben járja be ez a nagyszombati hangulat a könyvet, hogy nem lehetünk biztosak abban, hogy lesz feltámadás, hogy van valami ezután. Nagyon elhagyó Krisztus ábrázolás, ugye, vagy a keresztre felfüggesztett testet, vagy már a feltámadott testet szokták ábrázolni, és ezt mondom, a virasztás alatti pillanat, ugye, és a feltámadás ígérete és a megváltatlanságnak a keresztmetszet ez a kép. Úgyhogy ilyen szempontból abszolút beképezi ezt azt mondom, a szilárd is metszetnek elég ezt a
pszichológiai hátteret, ami átszöli a szövegeket, úgyhogy eszenciálisan modellos kriti valóban. Szövegkorpuszt is. És hát az Auschwitz-i párhuzamban a következő rétegű. Jó estét kívánok! Hát igen, ez a képi reprezentáció, ez egyébként, tehát hogy nem csak ennél a kötetnél jellemző a Borbélynál, hanem ugye a testhez is nagyon erőteljes, az a szárnyától megfosztott, vagy egyfajta csonkolt angyal, egy női angyal képbe, vagy madár és angyal kép, illetve hát a halotti pompának is egy Krisztus van a borítóján. Én azt gondolom, hogy hát ha Borbély Szilárdnak a szóhasználatát akarok követni, akkor tulajdonképpen ez egy kulturális mintázat, amin keresztül magának a halálnak a, hát nem is tudom, némaságát is megérthetjük, és azt is, hogy tényleg, tehát, hogy a mai befogadó számára egy hiátus, mint hogyha lenne egy hiátus, hogy tapasztaljuk a gyilkosságokat, a haláleseteket, de magának a halálnak a miben léte, az a felett valahogy elsiklunk, és ehhez ez a kiterített Krisztus test, a sebekkel ábrázolt Krisztus test, hát én azt gondolom, hogy egy ilyen az időt is, és a teret is valahogy összesűrűsíti és magába foglalja, és ezért lehet nagyon erős ismét, vagy hát mivel ez 2008-askor a halotti pompa előtt is a testhez, halotti pompa után is a testhez kötött előtt egy nagyon erőteljes képi reprezentációval való hatása. Több minden felmerült bennem, amit mondhatok. Egy dolgot még mondanék az egész kérdésfelvetésről, hogy számomra ez egy nagyon izgalmas tapasztalat volt, hogy megszámoltam azt, hogy hány darab szöveget tartalmaz a könyv, és hogyha levesszük az első bevezető tulajdonképpen traktátusokat, akkor éppen 14 darab szöveggel találkozunk, ami ugye a keresztül stációinak a száma. És izgalmas az szerintem, hogy egy kötet címlapjára teszünk egy olyan képet, ahol tulajdonképpen a keresztút zárul, tehát Krisztus halálra ítélésétől a haláláig tartó folyamatnak tulajdonképpen ez a betetés, és amit Ági mondott, hogy tényleg javítottam magam, mert hogy nyilván az már egyfajta keresztény tradíció felől való értelmezés, hogy én azt mondom, hogy a feltámadás előtt, és ebből a szempontból, vagy erre folytatnám, vagy igyekeznélek ambicionálni arra, hogy erre folytassuk a beszélgetést, hogy tulajdonképpen nagyon izgalmas számomra ebben a kötetben, amit már felvetettél szintén, Ági, hogy itt tulajdonképpen a zsidó és a keresztény tradíciónak történik valami kísérlet, talán a szintézisére, de minthogyha ez a kísérlet, én úgy éreztem, hogy nem volna teljes mértékben sikeres, vagy legalábbis nem tud ez beteljesülni. Kíváncsiak, hogy mit gondoltok erről, hogy a szövegeknek ebből a szempontból mi a pozíciója, és akkor egy kicsit talán nyitunk, mint hogy egyébként a szöveg is megengedi ezt, hogy ne szigorúan irodalomként, vagy értekező irodalomként olvassuk, hanem akár, tehát, hogy keresztény vagy zsidó kánon értelmezések felől ugye ebbe az irányba, hogy nyithatunk. Hát ez egy rendkívül nehéz kérdés. Arra lennék kíváncsi, és akkor vissza is kérdezek, hogy miért tartottak sikertelennek című kísérletet. És hát most így hirtelen ezzel kapcsolatban az jut például eszemben, hogy nyilván az értekező, érvelő, eszészerű próza az már nem költészet. Valószínűleg a krisztológiának és a holokauszt diskurzusnak, vagy mondjuk a hasszit hagyománynak, ugye a halotti pompának, tehát valószínűleg a szépirodalmi szövegekben esetében sokkal nagyobb potenciál rejlik ezeknek a hagyományoknak az összeházasításában. Itt egyszerűen, nem tudom, szűkebb a mozgástér. Engem ezzel kapcsolatban az érdekelt, hogy hogyan tapogatózik Szilárd, amikor erről szeretne beszélni, kihez nyúl vissza. Ugye nagyon érdekes, hogy azt mondja, hogy a holokauszt botrány, és aztán hozzáteszi, hogy ezzel idézi Pilinszkit, és ezzel idézi Kelti Szimrét, aki a Nobel-díj átadáson is botránynak nevezte a holokausztot.
És ez a botrány, ez nagyon érdekes szó számomra, mert ugye megvan az a fajta jelentés árnyalata, amit nem tudom, a szerep magazinokban használunk, de ugye közben ez a botrány, ez Krisztusnak az egyik attribútuma, ugye a Pál apostol írja erről Krisztusról, hogy ő ugye a botránykozás köve, van a kerülő fordításban a megütközés, a katolikus fordításban pedig botrány. Tehát Krisztus halála, ugye ő az, ami a zsidók számára botrány. És nagyon érdekes az a hagyománytörténeti ív, ahogy a Biblián, ahogy Pilinszkin, ahogy Kertészen keresztül végighalad ez a szó, újabb és újabb jelentésárnyalatokat nyer, de megőrzi az eredetet is, és így jut el például Szilárdhoz. Most egy kis lábjegyzet, most említett a Pilinszkit, aki ugye a poétikájában és a holokauszt verseiben, úgymond holokauszt verseiben beleírja a Krisztus alakját ezekbe a történetekbe, és aztán van egy része, ahol a Borbély viszont arra utal, a holokauszt kapcsán, hogy ő viszont nem találja. Igen. Az alakot, tehát az ezért fontos pont, hogy ő viszont nem találja, vagy egy árnyékát találja. Ez mondjuk a két poétika között nagy különbség. És valamilyen szinte mind a kettő evangéliumi esztétika, csak mintha Szilárd egy negatív felvonalon működne. Az érdekes. Én amikor a Borbély Szilárd szövegét általában olvasom, mindig egyfajta felelősségvállalás iránti igényt veszek észre. Ezzel a kiellehetetlensége a Borbély Szilárd szövegeknek. És talán a saját identitásában is sokszor, ugye, tehát hogy a zsidó-keresztény kultúrának a közös pontjainak a megtalálása akár egészen odáig visszavezethet is, hogy ő a saját identitásának a bizonytalanságait is felvillatja. De nem feltétlenül kell most egyből ide eljutnunk, hanem elég ahhoz a kudarchoz is, hogy nem tudom, hogy melyik tehát a szintekben mi van előbb az énnek a problematikája, az identitásnak a problematikája, ha van ilyen egyáltalán ilyen, vagy pedig és akkor itt kötődnék Auschwitzhoz erőteljesen, hogy mennyire képes megújítani önmagát egy-egy vallás. Például a katolicizmus mennyire, és ezt a Borbély Szilárd, ha jól érzékeltem, folyamatosan újra meg újra monitorozni kívánja, hogy vannak-e válaszai. Nincsenek. A katolicizmusnak nincsenek egyelőre válaszai, viszont az egy reakció, hogy próbáljuk 20 évekkel a rendszerváltás után is magunkat süketnek tettetni, süketnek és vaknak, és ezt a Borbély Szilárd nem szeretné elengedni, miközben látja azt is, hogy a saját pozíciója sem feltétlenül biztos pozíció, ugye az igaz, tehát a névben való bizonytalanság, hogy valami az igazi neve, és hogy mennyire kell úgymond elszenvednie felsőbb akaratok, autoritásoknak a döntéseit és erőszakos akaratát, azt éppen úgy megjeleníti, és éppen ezért lesznek folyamatosan ezek a mondjuk közéletre figyelő kérdései is mindig eszeisztikusak szerintem. Tehát, hogy itt a műfaji határok mögött van egy gondolkodás útbeli, tehát kellehetetlenül újra tehát a szemeket felnyitni kívánó attitűd, amihez egy iszonyatosan erős szemtelenség párosul, amihez, de akkor erről még talán később. Annyit, tehát nem tudom, hogy mennyien olvasták ezt a kötetet, meg itt a Pilinszki szálhoz visszakapcsolva, hogy talán a Borbély Szilárd nézőpontjával figyelve azt mondhatjuk, hogy Pilinszki mégiscsak valamiféle humanista diskurzust vitt tovább, szerintem, és Szilárdnál ez bomlik le, és még Auschwitz kapcsán, amit nagyon-nagyon sokszor hangsúlyoz a kötetben, ami nagyon érdekes gondolat, hogy számára Auschwitz ugye valamilyen szinten a génekről szól, arról, hogy ki kell írtani annak a népcsoportnak a DNS-ét,
Ezzel akartam befejezni, annak a 4 csoportnak a DNS-ét, amelyben Jézus Krisztus származik. És itt ugye nagyon erősen a technológiára, az orvostudományra hívja fel a figyelmet, amely teljesen másképp nyúl most már a testhez, mint ahogy az előtte lévő korok episztémé. Abban az irányban mindenképpen tovább a beszélgetést, amit mindjárt megpercettetek már, hogy tulajdonképpen itt történik, hogy egy harmadik nagy világvallásnak a nyelvkészletéből kölcsönözzek egy szót, egyfajta ilyen mantraszerű újra-újra mondása egy bizonyos történetnek, igen, szekvencia. De egy picit megpróbálnék válaszolni neked, Ági, arra, amit tulajdonképpen én tettem fel azt a kérdést, hogy én valahogy úgy látom, de aztán lehet, hogy még egyszer mondom, lehet, hogy mondjuk a gyakorló kereszténységem egy picit elhomályosítja a tisztánlátásomat, de hogy nagyon-nagyon profánul szólva nekem úgy tűnik fel ez a történet, hogy van egy DVD kiadás, ami odáig jut el a film, hogy nagyszombatig vetítjük le a sztorit, és van 2 befejezés. És tulajdonképpen nem lehet eldönteni azt, hogy melyik a rendezői változat, mert a keresztény tradícióban megtörténik az evangélium tulajdonképpen, mert hiszen az evangéliumot, hogyha nagyszombatig olvassuk, az onnantól fogva nem értelmezhető evangéliumként, azaz örömhírként, mert hiszen az örömhír az maga a feltámadás. Míg a zsidó tradícióban, és akkor mondjuk ezen a DVD hasonlattal tovább vive, akkor ott tulajdonképpen nem történik meg az a nagy, tehát az a felszabadító érzés, hogy igen, eljött a messiás, akire vártunk, hanem van egyfajta ilyen tapogatózás, nem tudom már, melyikőtök használta ezt a szót, valami keresés, tehát hogy tovább keressük, és aztán az nagy kérdés a szövegekben, hogy tulajdonképpen előkerül ez a figura. De hogy akkor egy kicsit tovább vigyem a gondolatmenetet. Arra lennék kíváncsi, hogy itt a címben egy gyilkosság mellékszálait-ról olvasunk, illetve ez van ideírva, és hogy ez a gyilkosság maga, mint aktus, az nagyon-nagyon sokszor előkerül, megint csak ez jut eszembe, vagy mantraszerűen, vagy szekvenciaszerűen előkerül a szövegekben. Mi ez a gyilkosság? Mit gondoltok erről? Ténylegesen egy gyilkosságról van szó, vagy pedig és hogyha nem, akkor miért nem, vagy ha igen, akkor miért? Tehát, hogy mi ez a gyilkosság? Hát valamiféle archetipikus esemény, ami újra és újra megtörténik. Ugye nyilván itt van a szülők, illetve az édesanyja meggyilkolása, de ugye a Krisztus halála, illetve az Auschwitzban kivégzett milliók halála. Ami itt megint csak érdekes, hogy egyfajta, hát kicsit ilyen, nem tudom, az egzisztencialista filozófiai fordulatokra hasonló módon fogalmazott Szilárd Egy ponton, hogy a gyilkosság ez a másik felé fordulás különleges esetét jelenti. Tehát, hogy ez önmagam megtapasztalása, az élet realitásának mérlegelése, a kioldott élet felől válik felfoghatóvá. A másik individualitását a gyilkos tett teszi jelenlévővé. Ezek megint csak nagyon radikális gondolatok szerintem. Igen, hát ennek van egy elméletessége, úgymond elméleti absztraktsége, és van a konkrétás, ami ugye a karácsonyi gyilkosság, ahol szintén nagyon érdekes, hogy íródik ki a mintázat. Visszavaló mintázat a szövegtestből magából, hogy ott vannak ezek a kis mottók mindig a szöveg közben, és teljesen, hogy mondjam, anti-organikusan. Azt mondom, a szöveghez, úgyhogy ott is érdekes, hogy mint aki ott, hogy látszana ez a háttérben, ez a mintázat. És ez át is rendezte a poétikáját, tehát ez a konkrét gyilkosság. És arra még talán lehet érdemes, de lehet nem fölhívni a figyelmet, hogy a címben egy gyilkosság van, míg az alfejezetben, vagy minek lehet nevezni, bűntény. És hogy itt magának a jogi vonatkozása szerintem fontos lehet, tehát az a típusú, tehát a felvilágosodás, a racionalitás után az emberi életnek a jogáltal való megértése, vagy annak a keretei közé való rendelése.
mondjuk ezt a címbeli különbséget ezt okozhatja, illetve az a típusú nyelv, amit ott, tehát hogy itt egy átfogó keret, ott pedig megint a számtalanségre és a jegyzőkönyvszerű leírások sokaságához jobban pászítható, és a maga módján ismerve az életrajzi vonatkozásokat valóban a bünti megfogalmazás valamilyen szinten kegyetlenebb ebben az esetben, de nem tudom. Talán az is benne van, hogy egy gyilkosság esetén van tettes, van valamiféle interszubjektív viszony, hogy én megöltelek téged. Pont ez a viszony, amiről az előbb idéztem, de az, amit az édesanyja haláláról megtudhatunk a szövegben, ott ilyen értelemben nincsen gyilkosság, nincsen gyilkos. Teljesen ugye keszekusza, nyomozás, egymásra hárítják a felelősséget a szereplők, végül senkit sem fognak megbüntetni. Tehát ami még megalázóbbá, ugye nagyon sokszor használja ezeket a szavakat, hogy szégyenletes, megalázó a szerzőzzel kapcsolatban, és a másik nagyon fontos szava a könyvnek az a méltóság, és azt hiszem, hogy legfőképpen ez a fajta utótörténet kezelésmód az, ami végképp megfosztja a méltóságától a meggyilkolt testet, aminek ezáltal tényleg a gyilkosságnak ez a botrány jellege veszik el ebben a jogi Herceg utcában, amit bemutat az utolsó szöveg. Nem találtam most sajnos az idézetet, amit eszembe jutottál, de valóban lesz. Viszont arról szerintem nem haszontalan még egy kicsit beszélnünk, hogy ez a gyilkosság szintén csak megint előkerül, és újra íródik, és ugye hát nem is nagyon tudjuk, viszont ténylegesen arról nem nagyon van szó, és azt hiszem, hogy nem csak a karácsonyi gyilkosság esetében, hanem tulajdonképpen a Krisztus gyilkosság esetében sem tudjuk a tetteseket. Tehát, hogy itt egy olyan gyilkosságról beszélünk, ami egy tevőleges aktus, de a tevőket, azokat nem láttatja a szöveg, és hogy arra kérdeznék egy kicsit rá, hogy több szövegben előkerül ez a bizonytalanság, hogy egyáltalán nyelvileg megformálható-e az, aminek próbál nyelvet adni, aminek próbál próza alapot adni a kötetben szereplő írások java. Hogy szerintetek ez egy sikerült kísérlete nyelvileg, tehát hogy beszéltük, hogy nagyon-nagyon mélyre mennek ezek a szövegek, egyenként is nagyon-nagyon mélyre mennek, kötetként meg aztán szerintem még brutálisabban nagyon-nagyon sötét mélységeket tárnak fel. Azt írtam föl magamnak, miközben olvastam, visszavonva ez egy kicsit lehet, hogy teátrális lesz, de hogy minthogyha egy fekete bakelit lemezre ilyen obszidiánkéssel vésné fel ezeket a mondatokat Borbély Szilárd, és szóval, hogy tényleg, és hát nyilván ebben is benne van ez, hogy ez egy áldozat, hogy az Isteneknek készül áldozat az obszidiánkés miatt. Arra vagyok kíváncsi, hogy vajon meg lehet ezt formálni nyelvileg, amit körvonalazódik? Dilemma szinten marad, és ezt én abból merem követni, ezt a következtetést levonni, hogy például a Nádasnak a Saját halál című szövegéhez hogy nyúl a szerző, és talán a utószóban, vagy ilyen kis összefoglalóban megmondja egy furcsa formájú eszéért köszönet, hogy erre buzdítottak, hogy ez így megszülessék. És ott nagyon erőteljes, hogy éppen annyira, mennyire mondjuk a saját halálban, tehát a saját halálnak a megfogalmazása feletti autentikusságon morfondírozunk, folyamatosan pásztázza azt Borbély, hogy ez nyelvileg is működőképes-e, vagy esetleg olyan utólagos koncepciók eredménye, amit mondjuk Nádas magára erőltetett, vagy hát úgymond a saját tudásából hozzápászított ahhoz az élményhez, ami megesett vele. Viszont nem lehet ennek a keresésnek úgymond gátat szabni, ez valamiféle folyamatosság szerintem, és az utolsó szöveg az fölvesz egy olyan formát, ami kvázi megteremteni azt, hogy itt a hűvös szaknyelv az majd el tudja végezni azt a feladatot, amire sok más próbálkozás nem volt képes, de azt látjuk, hogy ez a
kvázi szaknyelv a végén egy emlékezésbe fullad, vagy torkolik, hát most ezt nem tudom, melyik a ideillő kifejezés, és azt hiszem, hogy ezáltal lezáratlanná válik. Egy fél mondatot csak a fűzök Mátéhoz, és már azt akartam mondani, és ne felejtsetek a mondatokat, csak hogy az utolsó szövegnél azok a passzusok, amiket említettél, nem tudom, mennyire van előttetek, tehát ez egy fragmentált szöveg, nagyjából ilyen 3-4 ezer előtéses szakaszokból áll, és minden szakasz egyfajta mottóként, kezdetben egyébként következetesen az Új Szövetségből és Pál leveleiből, később aztán bejönnek Pilinszkitől idézetek, és ezzel kapcsolatban én is egyfajta tétovázást érzek, és egy kerülgetését, mert ha visszatérünk az Új Szövetségi tradícióban, ugye az evangéliumok az örömhírt jelentik, a Pál levelei pedig az interpretációt, és minthogyha, és akkor a kötetek részére ez megint csak érvényesnek gondolom, hogy örömhír és interpretáció között állna meg valahol félúton, és ez nem világos számomra, hogy meg tud-e állni, tehát hogy talál-e támasztékot között a kettő között, vagy pedig úgy tűnik, hogy nem nagyon van mibe kapaszkodnia. Nem vagyok abban biztos, hogy ilyen lezárt megoldásokra vágyott, akkor amikor ezt a kötetet kiadta. Egyébként furcsa módon a legsikerültebb szövegeknek ebben a kötetben az interjúkat tartom. Nem is ugye, ahol, tehát nem az esszéket, amelyek valóban egy egy nyelvi kísérletként vetődtek papírra. Ez tényleg olyan szempontból rendhagyó kötet, hogy hát szerintem tényleg ezek talán a legjobb interjúk, amiket valaha olvastam így gyakorló irodalmáról. Irodalomtörténészként is meg van bennük szólítva, meg költőként is, és aztán magánemberként is tulajdonképpen, és talán pont az interjúforma miatt is, ahol ugye elvileg, ha látszik, hogy ezek írásban született interjúk, de itt mégis sokkal több improvizatív lehetőség rejlik abban. Ugye sokfelé elkalandozik a figyelem, és pont ettől lesznek ilyen különösen izgalmasak ezek a szövegek. Már Pilinszky beszél az úgynevezett metaformáról, ugye ami hasonló gócpontokban nyilatkozik meg, mint a Borbélynál, és azt mondja, hogy a metaforma leírhatatlan. Amiből táplálkozik mondjuk egy szöveg, tehát mindig kevesebb lesz, kevesebb lesz a szöveg nyilván, és ez is az a pillanat, amit már nem lehet tovább írni, tehát ez a végpont. És az is tök érdekes, hogy ezek írott interjúk, tehát azt hiszem, van egy olyan rész is, amikor arról beszél, hogy ezek a botrányos tapasztalatok, amikor írásba foglaltatnak, akkor valamilyen más szintre kerülnek, és akkor ott én azt vélem felfedezni ezt a egyébként hiátusként jelenlévő kegyelmi mozzanatot. Tehát az írásban jelenlévő emlékezet feloldás az ebben a mozzanatban szerintem tetten érhető. Akkor figyelem, hogy a metaformán túlélni nem lehet, és nem lehet eleget mondani. Mindig kevesebb. Mondjuk Auschwitz-szal kapcsolatban, vagy a gyilkossággal kapcsolatban. Még mindig egy picit ezt az utolsó szöveget venném elő, amit mondtál, hogy az idézetek, amik megtörik a gondolatfolyamot. Hát be kell vallani, hogy ebben a szövegben már annyira szerintem eldolgozta ezt a tragikus élményt a szerző, hogy néha már mint hogyha hát ironikus, vagy nem is tudom milyen felhanggal lenne mondjuk egy éghajtod a folyosón a villanyt, beékelve, vagy kényszeres, vagy egy olyan, ami a képtelenség határát súrolja, hogy most és akkor mi változik ettől, hogy ez most beépült a szövegben, vagy pedig az, hogy egy jegyzőkönyv a bibliai szövegekkel egyenrangúvá válhat, ami egy egészen furcsán posztmodern gondolat a jelen esetben, és nehéz bármit kezdeni, miközben az ember látja, hogy mi is, vagy hol is jár körbe, mi körül jár körbe a szerző. Itt érdekes egymásra írásokról, vagy egymásra íródásokról beszélsz, és ennek kapcsán merült az fel bennem, hogy bennetek
ugyanúgy felmerült-e, mint amikor én most olvastam meg itt a kötetet, az, hogy tulajdonképpen ezek a szövegek, és különösen az interjúk egyébként jó kapcsolat jelentenek talán ehhez a gondolathoz, hogy olvashatók-e vajon, feltetjük-e azt, hogy mondjuk a szépirodalmi életműnek egyfajta verkjeként, tehát ugye egyfajta háttérgondolkodásként ahhoz, hogy jobban megértessük a szépirodalmi műveknek a megformáltságát, vagy azt a szándékot, ami ebbe az irányba viszi Borbély Szilárdot. Hát szerintem egyértelműen mindenkinek ajánlani tudom, aki Borbély Szilárd költészetével foglalkozik, de csak azért is, mert vannak kifejezetten olyan interjúkérdések, például a Tilman interjúban, amik arra vonatkoznak, hogy milyen lehet a halotti pompa befogadása. És ott a szerző arról beszél, hogy ez egy kifejezetten olvasóközpontú szöveg, ahol az olvasóban fognak kontextualizálódni azok a különböző barokk, hászid, stb. Irodalmi hagyományok, amelyeket ő ott ütköztet a szövegekben. Tehát igen, a válaszom igen, de Máté esetleg, ha ehhez hozzá akarsz még valamit fűzni. Ugyanez csak. Folyamatosan beszél a költészetben való feloldódásról, az én feloldódásról, a személytelenedés, stb. És az interjú pont ennek a többletét adják valamilyen szinten is. Nincs kiugratva a szerző, ugye interjúkérdések, stb. De valahol felszínre buknak a magánember, ahogy mondtad, a magánszférának. Nem mintha ez nagyon érdekelni az olvasót, de ez pont az életmű, ahol nagyon jó benne van jósokat él egyébként, mert ahol látjuk azt, hogy a papírtató, ugye, tehát ahol az életmű az élet, és mű és életmű értethető. Meg hát, mindegy, ezt előkeresem ehhez kapcsolatban. Meg is találtam. József Attila eszébe van ez a rész, tehát a József Attilára vonatkoztatva. A költő az, aki földi sorsa lezárodása után azonnal átlépett művel befejezett világában, kegyes volt halálon túli sorsa. Innen olvashatod még ez a pont a végén, ugye? Ugyancsak egy formát. Most nem baj, hogyha átveszem egy pillanatra ezt a rekordot és kérdezek, mert tényleg is kérdezek. Ez a személyesség, személytelenség kérdéskör, ez nagyon foglalkoztat a olvasás közben, ugyanis és itt nagyon kíváncsi lennék a ti benyomásaitokra, ugyanis az mindvégig kiderül így egyenként is a szövegekből, hogy Borbély Szilárdot azért is foglalkoztatják például tehát a preromantikus szövegek, mert azok még egy másféle szubjektum szemlélet jegyében íródtak, ahol ugye például nem úgy olvastak 17. században szövegeket, hogy azok igazságát egy önéletrajzi ényre vezették vissza. És ez ugye egyrészt az irodalomtörténész szava, közben ott van a költői, a magánemberé, aki igen állandóan arról beszél, hogy ilyen felszabadító az, hogy zárójelbe tudja önmagát tenni akkor, amikor verset ír. Vagy ez a nem ismerem az igazi nevem, ugye ez az egyik interjú címe, és ez is egy életrajzi tény, hogy ugye valószínűleg az édesapja vér szerint egy zsidó család leszármazott, egy olyan zsidó család, ami magyarosította a nevét, az eredeti nevüket nem tudjuk. Tehát ugye egyrészt rengeteg olyan gesztus van, ami arra irányul, hogy így kitörölje a személyiségek kontúrjait, ezt a költészetéről is el lehet mondani, meg a magánemberi megszólalásokból. Másrészt meg gondoljunk ebbe bele, hogy valaki azt mondja, hogy nem ismerem az igazi nevem, vagy valaki azt mondja, hogy nagyon-nagyon szeretném zárójelbe tenni önmagam. Tehát igazából ezek a legintimebb, legdurvábban személyes megjegyzések. Én nagyon sokszor rácsodálkoztam ezeknél az interjúknál arra, hogy mennyire durván személyes dolgokat mond el akközben Borbély Szilárd, hogy folyamatosan a személytelenség iránti vágyáról beszél. Ez egy ilyen nagyon-nagyon erős olvasói tapasztalat szerintem is. És ilyen feloldhatatlan feszültség. Mindenképpen feszültséget kelt, és azt is gondolom, hogy ez része bizonyos szempontból a feldolgozásnak, tehát egyfajta terápiának. Azt nem tudom, hogy ez mennyire konstruált és mennyire tudatosan konstruált, hogy erre van egy nagyon erős szándék, hogy a személyiséget azt valamilyen szempontból feloldja. Igen, ez egy nagyon-nagyon erős metafora, hogy maga a jelölő, a Borbély Szilárd mint jelölő, az tulajdonképpen egy
ha úgy nézzük, akkor egy nem létező, vagy egy másodlagos, egy szekundér jelölő. Tehát, hogy tulajdonképpen az a személy, akinek ennek a könyvnek a címlapjára van írva, vagy az a név, az tulajdonképpen egy konstrukció. Ilyen szempontból a személy nyilvánvalóan elveszik ebben vagy legalábbis számomra úgy tűnik, hogy elvesződik. És az úgy nagyon érdekes, ami egy kicsit kimutat ebből a dologból, úgyhogy ezt lehet, hogy nem is most kéne mondanom, de hogy egy mondattal csak, hogy ami még szintén csak, és kérdés, hogy ezt lehet személyként is personalizálni, de hogy nagyon-nagyon sokáig vártam arra a kötetben, hogy ugye itt gyilkosságról van szó, botrányról van szó, és a gonosz, a nagybetűs gonosz, az nem jelenik meg a könyvben, egészen az Auschwitz másnapja vagy holnapja című, Auschwitz holnap című írásban, tehát hogy akkor kontextualizálódik a gonosz, és hogy tulajdonképpen, minthogyha, ugye azt beszéltük, hogy a tetteseknek a személyét sem ismerjük, ez is ebből a szempontból a személynek a bizonyos szempontú játéka, de hogy a gonosz sem nagyon-nagyon sokáig nem kontextualizálódik. Itt ebben az írásban a kertész által, vagy a kertésztől átvált Auschwitzban nyer kontextust a gonosz. Az előző gondolatodhoz kapcsolódnék, nem terápia. Én egészen biztos vagyok abban, hogy Borbély Szilárd nem terápia, mégpedig afelől, hogy hát azt hiszem, hogy az ő életműve az ilyen tényleg nagyon erőteljesen a halál körül lebeg. Tehát, hogy a halál akár a gyilkosság, akár az öngyilkosság gondolata körül is lebeghet, most utólag értelmezve is. De hogy itt éppen ezért fontos a Krisztus alaknak a legmélyebb megértése, hogy ha létezik olyan pillanat, amikor a krisztusi áldozatiság is megkérdőjeleződik, akkor hogyan beszélhetnénk itt terápiáról, terápiás folyamatról? Tehát amikor a Auschwitz-al Krisztusnak a bármiféle szimbolikája kétségessé válik. És szerintem akkor itt kapcsolódik is erőteljesen ahhoz és nem feltétlenül most Krimészken, tényleg kertészimre jut eszembe, aki valami egészen mélyre ás, és egészen erőteljesen tudja megfogalmazni azt sokszor ugye a Kábel is emelte ki, vagy ebben a kötetben benne van az alapszellemző, és egyébként a saját pozícióját leplező, hogy milyen későn találkozott vele Borbély, tehát hogy kiemeli, és hogy ott is arról van szó, hogy egyáltalán itt magának annak a problematikája, hogy a gyermekvállalásnak a lehetősége, és akkor itt belekapcsolunk az életbe is. És ez, mint írás, mint terápia, itt a hasonlat szerintem olyannyira nem érdemes még belegondolni sem, mert ő is fog. Tehát, hogy az az ember, aki elfogadja, hogy egy melankolikus hajlam és egy depresszióra hajlamos, de a depresszió az nem kifelé vezet sehonnan, hanem visszatérő elem, az tehát, hogy mindenféle kauzalitás, vagy nem tudom, célelvűség szerintem itt elvész. Érdekes, amit mondtam, nem biztos, hogy szerintem, hogy most Norbira gondolt, nem biztos, hogy azt állította, hogy terápiás stílus írás. Viszont egy valamit szeretnék, hogy az olvasás az terápia. A kötetben például, amikor ezt nagyon sokszor megjegyzi, hogy amikor ezekkel a szövegekkel foglalkozott, tehát ezekkel a szekvenciákkal, barokk szövegekkel, ha nem is terápia, de technika, tehát azt írja például, és akkor valamit megsejtettem abból, hogy a vallás, a hit nyelve milyen technikát tud adni ahhoz, hogy az ember az ilyen szenvedéssel számot tudjon bent vetni. Nekem a kötet olvasása során pont ezek a sorok, az ilyen típusú megjegyzések valószínűleg arra, hogy valamiféle remény, valamiféle kiút lehetősége megcsinál. Szerintem abszolút terápia. Én pont a József eszével kapcsolatban éreztem azt, hogy ez ugyanaz analóg ezzel a féle poétikával, és pont a újból és újból való nekidolgozkodás még terápia. Tehát attól meg nem kérdőjeleződik mindenféle metafizikai és etikkapaszkodó. Az viszont igaz, hogy ez egy kényszeres terápia, vagy már ilyen katható uramondás a dolog, de hát most az életművét lezáró esemény felől olvasva a dolgot, ez egy reménytelen terápia, de én úgy gondolom,
azért csak, és akkor most már kezdenek kialakulni ebből a szempontból a frontok, hogy igen, azt hiszem, hogy azt mondtam én is, hogy terápia az írás is, és erre van egy rövid megjegyzésem, illetve ez is az egyik interjúban hangzik egyébként el, hogy azt mondja a Molnár Csabával történt beszélgetés során, hogy alapvetően lassú vagyok, kisítő, szkeptikus, kétkedő, meg bizonytalan. Ezért mindent, amit elkészítek, félre szoktam tenni. Hangzik ez el, tehát egyfajta halogató. Én azt mondom, hogy ez egy ilyen próbálkozás, tapogatózás, a nyelv irányába tett, ha úgy tetszik, gesztusok. Hangzik ez el egy lezárt, egy elkészült szövegben, és egy olyan szövegtestben, egy olyan szövegkörnyezetben, aminek számomra úgy tűnik, hogy több elemében visszatér ez a fajta nyelvbe való kapaszkodásnak a szándéka. Ezért gondolom én azt, hogy ez egyfajta terápia, de teljesen, tehát hogy jó az is, amit te mondtál, és az is teljesen érthető az. Itt azért csak annyit akarok mondani, hogy érdekes, hogy azért ezen az életművön belül, hogy azokban a különböző szakaszok, hogy ha a önmegértésnek milyen formái lehetnek, tehát hogyha elindulunk egy ilyen a selfnek a megkérdőjeleződésétől, eljutunk egy olyan pontra, ahol mondjuk allegóriákon, szimbólumokon, archaikus történeteken keresztül próbáljuk megérteni a sorsot, vagy nem is tudom, hogy a sorsnak a számkivetettségét, és akkor utána a következő pont egy szerepjátékvállalás, mondjuk a testhez kötettel, és a végén mégis van egy ilyen visszanézés a gyerekkorba. És hogy ezek ha részeredményekről beszélünk, akkor itt elfogadom Máténak a részeredmény, vagy a részeredményekkel kecsegtető terápia gondolatát, és ez nagyon szépen kimutatható szerintem az életművön belül, hogy mennyire más módon, tehát hogy tulajdonképpen mindig, ahogy tényleg a halál körül lebeg, ez az életmű, és mennyire más módon fogta meg mindannyiszor. Most a siker az egy nagyon relatív fogalom, hogy mi számít sikernek, ezt nem tudom. Annyit vetnék még közben, és akkor talán lehet, hogy ebből egy kérdés is kialakul közben, hogy szerintem azért ez az esszényelv, és aztán ugye azt is beszéltük, hogy az interjúban is ez egy írott nyelv, ez egy nagyon-nagyon szigár, racionális és sok szempontból születtudatos nyelv, amit használ, és közben ami számomra nagyon érdekes volt olvasva, hogy azért időnként bejön ez a fajta, például egyébként a haszid legendák és miszticizmus felé nyitó hajlam, hogy mit gondoltok erről, hogy tényleg van egy nagyon strikt, egy felépített struktúra, és közben pedig, minthogyha így bedobna olyan elemeket, amik ebbe az építménybe legalábbis furán tűnnek fel. Tudnál példát mondani, melyik szövegre gondolsz itt elsősorban? Van egy olyan rész, ami arról szól, hogy az Auschwitz honlapban van az a megállapítás, hogy egy haszid, és ugye itt megint a nyelvnek a kérdés, vagy a nyelvi megfogalmazhatóság kérdés, hogy van benne egy ilyen gondolat, amit csak azt mondom, hogy tartalmilag írtam ki, hogy egy haszid legenda szerint betűkből össze lehet állítani a teremtés teljességét. Tehát így beleborzolunk ebbe a mondatba, de ebben az egész konstrukcióban valahogy idegenül hat számomra. És akkor ugye arra is többször történik utalás és visszatérés, hogy a haszid gondolkodása volt, vagy talán azt hiszem, hogy mondhatom, hogy lezárt módon, hogy lett volna egy esély, hogy összeházasítsa a keresztény és a zsidó tradíciót, de ez a hagyomány ez elhalt. Hát szerintem ez abból fakad, és ezért is megint, hogy eszéisztikus sokszor tehát nagyon erőteljesen eszéisztikussá válik, és nem is tudom, hogy személyesen eszéisztikus-e, vagy másként. Ez a misztikum iránti, tehát a misztikumnak az elfogadása, vagy annak a gondolata, hogy a misztikumnak ugyan leértékelődött a szerepe a mai kultúrában, de nem volt ez egyáltalán mindig így. És hogy például és ez nagyon szépen visszajön az utolsó regényében a számmisztika, és itt jön be ez a humánetológiai megfontolások, vagy már a számítógép informatikai nyelv, amit tényleg a mai kor embere istenként tisztel szinte. Ezzel szemben a kabalisztikához meg úgy viszonyulnak, hogy hát távoli
valami atavisztikus, nem csak hogy archaikus, atavisztikus is, tehát negatív felhangokkal beszélnek róla, és azt látni kell szerintem a Borbély életműben, hogy, és ezért is fontos hangsúlyozni, hogy ő elsősorban költőként működik, amikor ezek a szövegek létrejönnek, hogy ezeket a diskurzus próbákat megteremti, vagy lehetőséget teremt arra, hogy bizonyos egészen titokzatos diskurzusok is beépüljenek az ő szövegnyelvébe, és ettől lesz szerintem olykor tényleg misztikus, olykor pályos, olykor pedig nagyon nehezen visszafejthető, visszakövethető. De ez meg az igazság, hogy az irodalom történészi vonatkozások is itt érdekesek lehetnek, hogy aki mondjuk a Csokonai is talán még korokat kutat, az ő számára maga ez a megkettőzött én, tehát az, aki bemegy a könyvtárba, és ugye benne él egy életszituáció, egy élethelyzetben, a napi problémáival, és közben pedig olyan forrásokat talál meg, amik több száz évesek lehetnek. Benne mondjuk milyen én tud az működik ilyenkor, amikor elmélyül egy ilyen szöveghelyben, az írott szövegben, a kéziratokban, stb. Tehát hogy ennek is van biztos egy ilyen misztikum iránti fogékonyságot generáló hatása. Hogyha azt kérdezem, hogy maradt-e bennetek valami még a könyvvel kapcsolatban, akkor nyilvánvalóan azt hiszem, hogy talán a válasz az igen, de hogy tudunk-e most még ebben a rövid időben, amit ma esti összeülésünk jelent, valamit szólni, ami fontos lenne számotokra erről a könyvről? Nem szeretném, hogyha bennetek maradnának olyan kérdések, amik... Nekem egy olyan kérdésem lenne, megint csak felétek. Talán egy kicsit túl sokat is beszéltünk a halálról, de hát a könyv is mindig arról beszél, de ez egy olyan esszékötet, amiben egyébként Borbély Szilárd rengeteget olvas. Össze lehet szedni, nem véletlen, tehát ez a névsor, hogy Radnótiról esik benne szó, és hogy az életszentség fogalmáról megint csak József Attiláról, Kertész Imréről, Nádas Péterről, Kilinszkiről, tehát ez a névsor is nagyon-nagyon Kafka, tehát ez már nagyon sok mindent elárul arról, hogy mi érdekelte Borbély Szilárdot, de a kérdésem az arra vonatkozna, hogy szerintek hogyan olvas Borbély Szilárd ebben a kötetben? Ez a névsor, amit mondtál, ez alapján azt gondolom, hogy a költői személyisége szempontjából abszolút termékenyen. Tehát, hogy ezek a figurák, akiket említettél, ezek mind-mind egy olyan sorba, egy olyan láncba fűzhetők, amik, hogyha végig tekintek, de nem is kell a költő életműre szűkítenem, az életmű szempontjából ezek abszolút megtermékenyítő hatásokként épülnek be. De hogy nagyon érdekes az a dolog, amit már ugyancsak percettünk József Attila kapcsán, de azt hiszem, hogy Kafka kapcsán ugyancsak megemlíthetjük, de tulajdonképpen Radnóti szempontjából is, aki ugye egy kikeresztelkedett zsidó, tehát hogy ezek a figurák, ezek mind-mind egyfajta határhelyzetben leledző figurák, és más szempontból pedig áldozatfigurák. Tehát hogy ebből a fajta tehát hogy tényleg két határvonal között, vagy két mesdje között létező figurák, és hogy ettől vagy emiatt válnak áldozattá. És akkor hadd tegyem hozzá ugye ennek az abszolút figuráját, aki viszont ugye a Jézus Krisztus személyisége, és hát ugye akkor a megtermékenyítő olvasás pedig ugyancsak az Ó és az Új Szövetségi tradíció. Ugyanazt akartam mondani, tehát a megváltás mintázat alapján olvas. És elolvassa a Radnótit az életszentséget, nem tudom, hogy beolvassa, és nincs ott, hanem ez alapján olvas, vagy József Attilában az is egy jeles típus felhangokkal működő szöveg, és itt van, tehát az, amit elmondtam. És egyébként, és látásmódon maga ugye kiüretített alapját is beolvassa. Mint áldozat. Hát én nem tudok erre a kérdésre most mit mondani, viszont valamit el akartam még.
a literán jelent meg, és tehát a literán sok Borbély Szilárd esszé jelent meg az elmúlt időszakban, és ott fölhívta a figyelmet egy filmre, ez a Lars von Triernek a Dolgére, aminek az utolsó jelentében tulajdonképpen egy olyan probléma merül föl, hogy érdemesebb az emberiségnek a minden bűnjével együtt a megmentésére törekedni, vagy egyáltalán van-e kiút, és egy kutyának az életét meghagyják, míg talán elmészárolják az egész várost, ahol a Grace beszédes nevű főszereplő, ahol eltöltött bizonyos időt, és tulajdonképpen mindenféle sebbe, ahogy a mély sebről beszél József Attila kapcsolatban, Borbély Szilárd úgy ebben a filmben is mindenféle sebb a felszínre került, és talán még a Tarkovszky probléma, ami ide kapcsolódó, tehát hogy ezek az áldozattételek és az áldozattételnek a lehetetlenségei, felmutatásai és lehetetlenségei. Én azt hiszem, hogy ha a filmeknek van mélysége, akkor én csak azt tudom mondani, hogy Borbély Szilárd úgy olvas, ahogy ezek a filmek, amennyire ezek mélyre mennek. Ami nekem még ezzel, és pont az olvasással kapcsolatban, tehát ami nagyon megragadott benne, az, amit már említettem, ez a terápia-szerű olvasás. Ez egy sokat mondó elszólás volt. Tehát József Attila kapcsán írja az Borbély Szilárd, hogy vannak azok, akik számára József Attila életművet tényleg nagyon nagy téttel bír, akik folyamatosan olvassák a József Attila szövegeket, viszont teljesen elzárkóznak mindenféle József Attila újraolvasástól. Azaz nem irodalmi szövegeket nem irodalmi módon olvasnak, jegyzi ezt meg Borbély Szilárd, és ami engem megragadott ezen a ponton, hogy semmiféle elutasító attitűd nem társul ehhez a megjegyzéshez, hanem utána folytatja és arról ír, hogy úgy tűnik, hogy vannak emberek, akiknek szükségük van arra, hogy mantraszerűen olvassanak József Attilát. Tehát ugye egyfajta mantrájává válik ez az életüknek. Ami ugye már egy a vallásról diskurzust megidéző kifejezés, elvonatkoztattunk a modern értelemben vett irodalomtól, és nagyon-nagyon tetszik, ahogy az olvasásnak az ilyen rejtett útjait megmutatja ebben a kötetben. Hogyan olvashatunk irodalmi módon szövegeket, mert az mindig benne van, de közben ezek a nem irodalmi, megint csak a modern értelemben vett nem irodalmi olvasásnak a haszna is nagyon erősen megfogalmazódik a kötetben. Most rejtek utakat említettél, és hát most már én hajlanék a felé, hogy lassan zárjuk le ezt a beszélgetést, nem szeretnénk a közönségnek a türelmét sem rabolni. Viszont Mátéhoz kapcsolnék vissza ide zárásképpen, hogy nagyon örülök neki, hogy két filmrendezőt, azaz filmírót említettél, mert hiszen az egyik szövegben előfordul az is, hogy régen a fényképészeket fényíróként nevezték őket, és az is előfordul az egyik szövegben, hogy az írás, és talán ezért emiatt is azt is megjegyzi a szöveg, hogy azért nem szólhat az írás a gonoszról, mert hogy az írás fény. És ha sokat beszéltünk a halálról, akkor azt gondolom, hogy talán ez egy olyan zárlat lehet, ami legalábbis részleges feloldását kínálja. És én nagyon köszönöm nektek a beszélgetést, mert őszintén szóval egy kicsit tartottam attól, hogy éppen ez az a könyv, amivel elkezdjük az életművet, viszont ez a ma este engem megerősített abban, hogy ez a könyv sok szempontból az elkövetkezendő hónapokra egy jó útítársat fog nekünk biztosítani, mert nem csak az esszéírót nyilvánvalóan, hanem a gondolkodót, a kétkedőt és a szépírót is megmutatta nekünk, és hát reméljük, hogy ebből nektek is meg tudtunk mutatni valamicskét. Úgyhogy én nagyon szépen köszönöm nektek a beszélgetést, és köszönjük, hogy itt voltatok. A József Attila Kört támogathatjátok, aki ennek az esnek a szervezője volna. Hoztunk húsfejétes pólókat, illetve találtunk még ma az irodában ilyen logóval ellátott pólókat. Ezt azt gondoltuk, hogy 500 forintért adjuk.